Szóval mondom a szituációt, most jöttem haza, hétfő van. Nekem a hétfő az egy temetés nap. Tök jó volt ez a nap, meg minden. Aha, voltak traumáim is, de nem baj. Volt egy idegösszeránkásom, dupla tesi, volt a végére ráadásul, úgyhogy nagyon jó záradott ez a nap. Viszont hazajövök, mit kell tanulni? Törít holnapra, mert felelés lesz. Igaz, nem sok oldal, tehát mennyi ez? Ezt az oldalt tudom, tehát ezt már megtanultam egyszer, viszont ezt most kell. 2 perc csendet szeretnék. Ja és igen, rövidgatja meg póló, eléggé melegem van. Még matekból van házi, kezdjük ott, hogy a matekot nem értem. Tehát most matekból annyi mindent veszünk, hogy én most nekem, ilyen vagyok most, de mindenki ilyen, nem csak én. Fizikából is van egy csomó házi, vallás és egyház ellenes politika. Majd lesz valahogy.